We don't have to do this. After all we've been through, it can't be for nothing. Ellie! Wow. Everyone I have cared for has either died or left me. You have no idea what loss is. Go! Na, sziasztok srácok! Már is indítom a Gamescode-t, csak hülyeséget írt ki a stream element és megijedtem, de most már jó. Nem leszek amúgy sokáig, de próbálunk azért haladni, szerintem egy ilyen max másfél óra maximum, amit tudok ígérni, hogy lesz stream. Holnapot meg még meglátom. Jó, ezt tudom intézni most így jelenleg. Folytassuk. Ahogy eltenni hagytuk tegnap előtt, tegnap meg teljesen megfeledkeztem róla, vagy nem is megfeledkeztem róla, hanem későn keltem, aztán azért nem volt. Délutáni szúnyogkámásban, úgyhogy még ebben másfél órában bepótoljuk, ami tegnap elmaradt. Aztán a lapot meglátom majd, hogy alakul. Egy pillanat, bocsánat. Na, így. Elnézést. Azt mondja, hogy pillanat, még ránézek valamire gyors. Erre kéne mennünk. Jó. Erre megyünk elvileg. Bassza. Meg.
lehet, hogy Joel nem fogja bírni hirtelen. Meg lesz az első halálunk. Elvileg. Jaj, Joel nem bírja. Nem bassza meg. Túl sokat voltunk víz alatt. Igen, de nem sokat. Másfél órát, csak aztán kapcsolom is ki a gépet, úgyhogy... Szia Lórikám, ez a stream most nem lesz hosszú, max. Ilyen másfél óra. Maximum. A holnapot meg még nem tudom. Hiába írtam össze a menetrendet, lehet, hogy vannak olyan dolgok, amik közbe szólhatnak. Csak így röviden fogalmazok. Bingókám, ne bántsd a Danát, jó? Nem szabad. Okos legyél. Igen, lehetséges, egy pár napig borul a menetrend, de minden be lesz pótolva. De figyeld a izét, a Discordot, és akkor röviden írom, jó? És akkor legalább tudsz róla. Pillanat. Ja, meg tegnap bealudtam, aztán olyan későn keltem, hogy azért nem volt stream. Dana. De nem voltál ott. Jóra! Ne idegeljél ki. Beszélgessünk arról, hogy amikor veled voltam Győrben. Beszélgessünk erről. Fogd ki! Nem a pénzészekről beszélek. Megyünk be a McDonald's-ba, meg a... Nem vagyok pénzészben. Azt is 650. Írtam. 650 forint. Megfáradt vagyok. Nem hiszem el. Igazat, tudjátok mit? Amikor majd a földön átestek, meg lehetséget. Tényleg próbáltátok. Elegen van. Nem érzitek meg. Nem bírom már el. Annyira fáradt vagyok. Mikor a vezelek. Menjél, kezdődnek. Honnan? Menj be a minden. A továbbra is jött, nem tudok már. Basszus, hogy jó, ne akadj be. Aj, Istenem, de suta az irányítás.
Basszus már, komolyan. Genyó. Erre próbálnék menni játék köz. Igen. Jó. Meg vagyunk. Meg viszont itt jöhetnek a rondaságok. Elvileg. Na és elégedett vagy az eredményekkel, vagy lehetne jobb is? Spórák. Hát nyilván, de... Na. Patekányok. Bár azok nem olyan veszélyesek, mint egy klikker. Nincs izénk. Így. Az gond. Ez gond. Nem is kicsit. Mindjárt sírom el. Dóra. Nem tudom, nézd meg. Felejtje meg. Most a HP-nk nem tudom, hogy jó van-e, vagy nincs. Mert pont kitakarja a chat. De elvileg jól vagyunk még. Már amennyire. Kártya. Elvileg jók vagy. Hát...
Merre? A fene. Most lesz szopó, mert be kell kapcsolni ezt a gyászos generátort. Ja. Rohadt generátor. Ez most így szopóka. Jaj! Jó, ezekkel a kettőt is meg fogjuk szopni. Jaj, még a bloater is van. Júj! Jaj! Szevasz! Nem akarok barátkozni. Nem szeretnék. Mit vegyek elő? Jaj! Nem jó. Nem jó. Ouch. Sheesh. Ja, egyébként még amivel játszottam, azt majd jövő hétre tervezem, a Chicken Police. Az is egy nagyon funny game, és nem is használ olyan sok videómemóriát. Majd ha esetleg kikölcsönzött verzióban megtalálom neked, Lóri, akkor elküldöm, mert tényleg jó játék lett, ilyen magyar kötőjel lengyel, ahogy olvastam a stáblistát, fejlesztésű game, úgyhogy, és a THQ Nordic-nak az egyik stúdiója, akik ugye a Pokoli szomszédokból a remastert is csinálták, vagy na, tehát a THQ Nordic a kiadó, és ez a csapat ilyen félig magyar kötőjel angol vagy lengyel emberekből tevődik össze szerintem. Rohadt jó. Nem is hosszú játék. A folytatás is kijött már azóta. Ugye 20-as az első rész, a második része 24-ben jött ki. Ha megtalálom esetleg az első részt valahol kikölcsönözhető verzióban, akkor mindenképpen megnézem és utána elküldöm neked. Szerintem szórakoztató game, azzal fogjuk csapatni jövő héten szombaton, meg pénteken a Pokoli szomszédokkal. Jaj, menjen, hagyja békén. Ne. Rohadt izé. Nagyon jó a hallásuk ezeknek, sőt még tudnak is futni. Rohadjon meg. Hmm. 60% az ennyire bukó lenne? Én nem tudom. Nyisd már ki az ajtót. Jó.
Szóval megúsztuk. Jó. Jó van, legalább ezeket megúsztuk. És kéne még supplies. Már nincs sok minden. Ezzel nem megyünk sokra. Majd a fejlesztő padnál talán. De amúgy nem igazából. Hát akkor kitartást addig is. Az nem egyszerű. Na, van itt izénk. Nem egyszerű, bár én az érettségi közelébe se voltam, tehát konkrétan nincs vele tapasztalatom, de amiket így hallottam híradásokból, nem egyszerű. De nyilván tapasztalatom nincs vele. Gondolom az az igazi. Hát nem tudunk fejleszteni, nem mindegy. Vagy legalábbis sejtem, hogy nem az igazi. Ó, van itt egy klikker. Na, van izén késünk. Elvileg van. Jó van. Megkapcsoljuk a lámpát. Nagy baj legyen. Hallgatózásra tettem most egy gyógyszereket. Töltésre is tehettem volna, de ezzel így úgy voltam, hogy ez nem igazából kell. Ezzel így meg vagyunk. Jó, már jók vagyunk. Lőszerből valamennyire. Még hála Isten, hogy buták a botok, mert amúgy szopóroller lenne. De nem ezt akartam kiválasztani, hanem hallgatózni szerettem volna. Nyugi, nem láttál semmit. Híres mondat a Madagaszkárból. Nem láttál semmit? Igaz? Hát az lehet, hogy meg fog látni, nem baj. Mondj már meg Joel, hát nem hiszlek el. Nyugi van. Nincs ne paráz. Hopp, egy kis lag. Sorry. Úgy. Csere? Hát... No, cseréljük le a vasat. Amúgy is elkapott. Két csík lenne belőle, az már nem az igazi. Lehetne foltozni, de nincs nálunk annyi alapanyag. Hogy I don't care. Hova kéne ezt rakni? Ide? Mindjárt. Másodperc. Pillanat.
jó visszajelzés, ez még csak a izé volt. Ez még csak a próba volt, úgyhogy ez nyilván. Jaj. Igen, ez ismerős. Itt megtörni az F-et, de piszkosul. Köszönöm. Hát szia! Drága egyetlenem. Amúgy Joel, ne legyél fasz. Játék hangja. Ó, bazd meg. Ó, nem állítottam át, sorry. Genyó. Fuck me. Kösz, hogy szóltál, Lóri, csak én csesztem el, bocsánat. Hát, ja. Mert Ellie csak annyit mondott, hogy megköszönhette volna Joel, ebben mondjuk igaza van. Ez mondjuk szokott engem triggerelni, hogyha ilyen baki van. Mert hogy az intrót nem rakom be azonnal, hanem még az előző van, az a 2-3 másodperc, az nem számít, de itt most volt egy 30 perc, amíg nem volt a játéknak hangja, az már számít, tehát ez egy kicsit triggerel, de mindegy, sorry srácok, most már van, akkor tolunk rá még 30 percet ennek okán. Na, tehát itt csak annyi volt a lényeg, hogy Joel bepipult, mert azt hitte, hogy annak örült, hogy nem lett szétdurrantva a feje. Ellie-nek meg jól esett volna egy kis elismerés, hogy Joel-től, hogy kösz Ellie, megmentetted az életemet. Mert itt kb. Most azóta fejez. Hogyha Ellie nincs, akkor Joel már halott lenne, hiába püföltem az F-et úgy, mint az állat. Csere, nem. Ez mi? Ja, összeszedhető cuccok. Ez jól fog jönni. Összeszereléskor. Nem, ez egyébként szokott engem triggerelni, hogyha ilyen van. Ebből a szempontból. Ha elfelejtem a hangot. Mert ugye a Chicken Police-nál néztem meg, hogy működik, hogy ablakos módos-e, vagy mi az Isten. Aztán ja, azért felejtettem el. De jó játék az is. Tényleg. We need to get back out, find that bridge. Just tell me where to go. I hate this crap. Utálom ezt a fost. Nem is figyeltem eddig a szöveget. Amúgy a fordítás fasza. Nyilván már hivatalos. Úgyhogy biztos dolgoznak magyarok a cégnél. Sony-nál. Ez mi az Isten? 4. fejezet. Pengés eszközök tartóságának fokozása. Jó, köszönjük szégyen. Mármint, hogy köszönjük szépen.
Lehetne itt fokozni valamit? Hogy most mire akar ezzel célozni a játék? Semmire, jó van. Extra óvatosnak kell most lenni, mert nem tudok nem tudtam lootolni eddig. Medkitet, az lenni baj. Az lenni probléma. Mert itt még lesz csihipúhi, nem is kicsit, bár ott lesznek cuccok. Wow, look at that. Hála Istennek. Azt mindegy bál. Ez valamikor a hotelnek a bál It's termelet. a backdrop. People would take their pictures in front of it. Yeah, I know what it is. Okay, then. Something on your mind, Ellie? I wasn't trying to disobey you back there. You were taking a really long time, and I thought maybe he's gotten into trouble. Look, it don't matter what you thought. I need you to listen to me. I do. It's just that... Whatever, Joel. Jó, hogy Joel megbántottad egy kicsit egy kis hiányt. Azért ezzel egyet érthetné, hogy fasz voltál. Na. Megbántottad a kis lelkét. You know? Hogy... Jó, de a Joelt is meg lehet érteni, mert ő meg 1000%-osan vigyázni akar elére. Most azon felül, hogy le kell ugye szállítani a szerencsétlen leányzót. Csőricsike. Említettél valami siófoki túrát amúgy, Ricsi. Az ilyen pihenő időszak lesz, vagy mész bulizni, vagy ilyesmi? Amúgy, hello még egyszer. Már említettél valamit, csak nem tértem ki rá, olvastam, csak el voltam foglalva az inzójjal, aztán ki is ment a fejemből, hogy rákérdezzek, hogy ez a siófoki túra az mi lesz. 4 napos pihenés, bulizás, ilyenek. No, nice. Nice. Csak nehogy az időjárás közbe szóljon, mert elég szeszélyes. Lehet, hogy amikor mentek, akkor lesz mínusz, mit tudom én, mennyi, azt havazik. I'll be able to get there with this. Mert fasz tudja, milyen idő lesz mostanában. Már majd jönnek még a fagyok, bár nem lesznek olyan kemények, tehát mínusz 10 fok nem lesz, de ilyen mínusz 3-4 fok azért előfordul. Ja, az június. Jó, ja, hogy már előre foglaljátok a cuccot. I see. Jó, azt hittem ez mostanában lesz, mert azért mondtam, mert ez a mostani időszak, ez így nagyon veszélyes. Meg mit lehet csinálni? Eddig lehet zong. Ezt most vettem észre. Jó, egy júniusban persze kizárt a helyzet. All right. Damn, this is easier than I thought. Hey, how about a hand? You sure you can trust me with that? Ellie. Push! I am! Push harder! There, how's that? Let's go. Egyébként ahhoz képest, most így a játékra még pluszba így kitérve grafikailag, ahhoz képest, hogy ilyen mixelt, vagy ilyen custom grafikám van, hogy textúrák meg ilyenek azok magasak, de amúgy meg közepes, ahhoz képest az összkép az
az így fasza, és még az FPS is elég jó. Nyilván DLSS-sel. Nyilván, hogyha egy patcheltebb verziót tudtam volna kikölcsönözni, ami ugye az FSR 3 miatt nem omlik állandóan össze, és így játszhatatlan, akkor nyilván több FPS tudnánk belőle kicsikarni. Egy összességében is gyönyörű a game, és elég tűrhető a FPS szám. Jó, mondjuk Steam Decken nem, vagy Steam Decken rogeláljon neked, és nem próbálom meg satszolni, hogy mi lenne, de szerintem a 30-at azt elérné ott is, mert azt hiszem, hogyha Steam Deck Verified, akkor a roguelike Verified is a cucc, tehát van Steam Deck beállítás. What about me? You stay here. This is so stupid. We'd have more of a fucking chance if you let me help. I am. You seem to know your way Azt around a hiszem, gun. hogy van. You reckon you can handle that? Well, I sort of shot a rifle before, but it was at rats Rats. with BBs. Well, it's the same basic concept. Lift it up. All right, now. You're going to lean right into that stock, as it is going to kick a hell of a lot more than any baby rifle. Okay. Egy pillanat, még a hangot lecsekkolom. Bár akkor szóltatok volna, hogyha bármi gond lenne, de azért ezt a pár másodpercet már rászállom. Ja, 55-ös jó van. Azt Go and pull hittem. the bolt back. Grab it right there. Just tug it. Jó van. Ja, oké. Here you go. And as soon as you fire, you're gonna want to get another round in there quick. Listen to me. If I get into trouble down there, you make every shot count. Yeah. I got this. Meg lesz, ez ne izguljál, All Joel. right. And just so we're clear about back there, it was either him or me. You're welcome. Ez valamelyes fajta köszönet volt Joel If you're részéről. gonna steal, then you better make sure you get away with Ha it. nem is így kellene megköszönni, de dead! They're all fucking dead! What the hell's he yapping about? Take a breath. Who's dead? The whole crew. The 76 lookout guy, some fucking tourist killed him. Kill all of them! Shit. You talk to the boss? Yeah, he wants everyone to hold their ground. Watch the gate. All right, you heard him. Search the area. Do not let anybody through. hú, itt többen vannak a ábókámék. 2, 3. Na most, hogyha azok meglátnak, akkor baj lesz. Mondjuk Eli itt van backupnak, de About the crew being dead. I don't see some tourists No, taking no. out the entire crew. What if de no. maybe it's the military? Ugye erre nem lehet Be an idiot. lapozni annyira. About this place? If anything, some tourists Bár got We'll find out. Eli néha jobban lő, mint én. You're right. Nem is amire emlékszem ebből a részből. Hol vannak ezek a... Ott van egy. Itt. Ne fordulj meg, nem fordulsz meg. Úgy néz szépen, fiam, úgy. Jó iccakát, hello, szia. Van nálad valami? Nincs nálad semmi. Ó, hogy szakadjál meg. Mármint, hogy... Itt van egy. Valahol. Legalábbis fölvillant a segédlet. Van itten valaki. Jó napot! Háló! Akárki is vagy, gyere elő, mert timborákat gyűjtök, aztán
Ja, hogy az ott volt, akkor ez mászkál. Mi ez az autó? Amilyen törpés csávótól van. Csak az emótot nem tudom értelmezni. Suta vagyok, bocs. Mi van? Ez majdnem meleg lett. Pite. Káosz? Törpe káosz? Nem tudom. Majd kiderül, hogy káosz lesz-e. Egyelőre jók vagyunk. Jó, ugye nyilván nem követem a csávót, úgyhogy nem tudtam. Ennyi lényeg. Jó. Nyilván nem követem a srácot, vagy nem tudom, hogy idős. Úgyhogy... Már történt is, hogy Isten áldjon meg benneteket, hát így nem lesz. De eddig elég nem kellett, úgyhogy jobban haladok, mint előtte. Bár jobban is izgultam annó, mert ugye hát azt a szenda másik nem tudom leszedni, csak úgy, hogyha lövök egyet. Az headshot. Get down! Az is headshot. Cover me. I'm moving up. I got you. Az nem. Fuck. Heads up! Moving up. Eli megölje. Előre. Az is kapta, szia. Itt többen vannak azon. Jaj, bácsi meg. Ezt még nem vettem észre csávókámat. Akkor egy suták, mint én, haló. Tényleg vak vagyok, sorry. Előttem van a csávó és nem veszem észre, várjál egy kis brightness, meg kontrasztot adok neki, ha tudok, mert ez így nem oké. Érülési be, oké. De nem olyan kijelző, hanem a haptikus, nem, nehézségi szint, nem. Megjelenítés. Egy kis kontrasztot kell neki adnom, mert elmosódás. Lencse koszolódás. City Skyline 2-vel még klassz volt a városban is vannak. Ja, aha. Akkor ő ilyen szimulátorokkal nyomja. Ezek szerint. Mondjuk kösz az infót, mert néha van olyan, hogy elnézegetem a szimulátorozást, tök mindegy mi az. Kijelzből. Rendszer. Mozgatás, push. Megíteli eszköz teljesítmény hód. Nem tudok a fényében állítani, ne basz már. Akkor jó lesz.
Arról nem tudod megjavítani. Arról nem volt szó, hogy meggyújtanak. Na jó. Watch my back. Let him get away. Köszöli. Okay, go! Csak most mondtam valamit. Here, can this be? Na, Inzójjal is játszél, már mondjuk azt most mindenki fölkapta. Ja, meg most már van a legutóbbi patchben egyébként most már öregedés is. Hát jó, most ugye a Sims 4-et mindenkinél leváltotta az Inzój. Úgyhogy ez nem akkora újdonság. Nyilván még hogyha early access játékról is beszélünk. Tehát ez nem csoda. Nagyon berobbant a játék. Meg hát 2 hét alatt 1 millió kopit adtak el belőle, tehát vagy amit így összesítettek. Most az nem tudom, hogy előrendelések csak megjelenés óta 1 millió kopi, mert hogyha 2 hét alatt 1 millió kopit adtak el, vagy többet, akkor az durva. Hogy mennyire ki vannak égezve az emberek a Sims konkurensre tényleg. A Paralives az meg még nagyobban tudunk menni, mert az ugye meg gépbarátabb is a grafikáját illetően. Nyugi öcsém. Úgy. Nagyon jó. Hát ezt nem cseréljük. Történt kéne. By the way, amúgy. De a fegyvert is cseréljük. Úgy. Oké. Normál nehézségi fogazatom már rég lőttek volna amúgy. Csak itt nem. Ami nekem jó. Tényleg egyszer, hogyha nagyon unatkozok, akkor csinálok egy olyan walkthrough-t is, de azt már csak magamnak tényleg, hogy normál nehézségem végig. Nyugi. Úgy, aludjál. Szazd meg. Gyere, cúl. Ó, ketten vagytok. Ó. Gyere. Body! Come on, fan out!
Döglölj már meg! Jó, a molotovos az el lett intézve, hello, szia! Pisztolyt elejtette, de nem... Jó, mindegy. Még hol vannak emberek? Azt kéne tudni. Nagyjából ugye Eli ott van szembe. What the hell? Mindenki a hátunk mögött, mint backup. Na, jó ez. Én a Genshinnek kéne már neki, de pont azért, mert nincs tárhelyem hozzá, ami már nekiálltam volna. All right, come on down. How'd I do? How about something a little more your size? It's for emergencies only. Okay. Ja, hát majd, hogyha nem lesz ilyen nagy játékdömping, tehát olyan nagyon nagy címek. Now the safety zone, do you know how to switch it off? I do. Okay, you gotta respect it. This is not... Joel, I'll be careful. Okay. Csak annyi játék, ami így kimaradt az elmúlt 2 évben, amit be kell pótoljak, hogy ez valami rettenet, nagyon-nagyon sok. Ott lenne a Starfield, akkor PS címek közül is van egy csomó, amit be kell pótolni. Alright, do your thing, Ellie. On it. Stupid chain is stuck. Hold on. I am. There. It's good thinking. Help me open this. Here. I got it. Ja, hát ugye 22 márciusától egészen 24 februárjáig ugye gép nélkül voltam. Úgyhogy ott meg volt annyi megjelenés, meg amik megvoltak nekem, vagy megvannak nekem gémek, ugye.
azon felül az rengeteg játék. Ha mindegyik ki akarnék játszani, akkor szerintem 2027-re se végeznénk. Tehát, hogy így felállítanék magamnak egy listát, így na, akkor mit játszunk? Szerintem 2027 vagy 28-ig ellennénk. És az egész évet beleértve. I guess this is as good a spot as any. Vagy legalább a nyerságokat is elköltöttük. Már lehet nem kellett volna, most már mindegy. Na, de egy pont jó, hogy akkor mindent elköltöttünk és semmi nem felesleges. Nice. Jó, hát persze egyértelmű. That'll do. Jó. Akkor én meg vagyok. Oh shit, get down, get down. Gyökerek. Busy couple of days, huh? Whatever, man. Damn, no food, old pair of shoes. We got nothing. Let's go. Hogy van ebben még mindig igazam? Tudtak meg Ain't nothing we could have done. I know. It's just... Oh, man. Let's just get to that bridge. Okay. Well, at least they finally killed that couple. I was sure they made it out of the city. Now all we need to find is a fucking pickup truck to... Yeah, there better been an army in that truck. How the fuck did they wipe out the... Whoa! Úgy. Vigyázz szépen. Kis Balázs. Holy shit! Hearing them talk, at least they're scared of us. Just try not to let your guard down. I'm just saying, it's good having you on my side. Aha. That was a compliment. Okay. Nézd, már bókol is elég jó elnek. Egyen meg. That's okay. Sajnálom, ennyire nyomkodom, csak már nem tudok a járást.
pray to God these tourists know their places. They gotta show up somewhere. Maybe this will be your lucky day. Wait, valamelyik készülményt nézem el. Lehet, hogy bugyós putyú lesz. Nem is kicsi. Joel, there's a guy up on that second floor, right there. Yeah, I see him. Stay low. Bazd meg. Akkor azt lehet, hogy hagyjuk a második emeleten lévőt. Taposó akna. Vagy mi a rák? Mert rám dobták a gránátot. Hey, you hear they finally caught the guy and his girl? Who's left then? Just the guy and the kid, right? And them and whoever was in that pickup truck. This is a goddamn mess. Hey, how long are we supposed to stand here with our dicks in our hands? I don't know. Come on, let's go check with the guys down the street. Addig maradunk így a pöcsünkkel a kezünkben, és ezt most nem a fordítás alapján mondtam, ezt mondta konkrétan a csávó. Holy shit. Whoa! Nem lát semmi. Another one down. Get him! Watch out! Cover me. Open up. Oh shit! Don't. Oh my god! Oh my god. I was too damn close. To the edge of the universe and back. Endure and survive. Excuse me? Savage Starlight. That comic I've been reading? That's what the hero says after a big battle. Endure and survive. Yeah. Okay.
Gumimaci. A cerbona szelet. Az biztos, de most így hirtelen nem olvastam végig, csak elraktam. De mit lehet craftolni? Wait. Mit lehet craftolni? Aha. Meg egy ilyen is jöhet. Úgy nagyon jó. Oké, van itt még valami? Nincs. Jó. Elvileg. Mindent összeszedtünk most el. Nem kell elpazarolni rákést. Pazaroljunk el ráig. Látom van itt. Ó, de még mennyire, hogy fett loot. Nagyon jó. Tudunk összerakni még egy pengét, nagyon jó, szuper. Ezt is kaptuk azt, amit elhasználtunk, nagyon jó. Én már mindjárt elolvasom, hogy a jegyzetet csak így átfutottam az előbb. Jó van, az akkor megérte a feltörést. Mert nem mindig éri meg feltörni az adott cuccot. Ja, hát megvannak ilyen problémák, hogy utólag több a textúra. Azt mondja, hogy befejeztük a város átfésülését az esetleges túlélők után. Néhány katona megbújt a hotelben, de elintéztük őket. Páran közülük elrejtettek a celépjegyükbe is, ami még marad belőle. Nagygépek jó része bekrepált a harcban, egyhamar nem fogunk tankon hurikázni. Ugyanígy a nehéz tüzérség sem menthető. Az egyetlen kivétel a Ambi sikerült megjavítanunk. Rászerelt 50-es géppuskával együtt. Ez a cucc átolhatatlan. Szeretném látni, hogy valaki most baszakodjon velünk. Hát igen. Hát jó. Ők is ugye teszik a dolgokat idézőjelbe, nem a mi kényünket. Hey, get me up there. Yeah, come here, Ellie. Okay. Ellie. Sikerülni fog? There you go. Menjél csak, hopp. Egy pillanat, másodperc türelmet. Ja, ezt láttam, Núria. Karácsony per húsvét. Igen. Ez mostanában így megy. És itt fogunk találkozni szemékkel, ha jól emlékszem, nem sokára. We're almost there. Ja, velem is szembe jött ugyanígy készen. Meg egy csomó ilyen ökörség amúgy szembe jött velem akkor. Let's go through the alley.
fucking truck. It's all right. Just keep your head down. Sit. Nope. Shut up. 10. Keep going. Thank you. I don't know, 20? Ó, köszi, Eli. Hallod, mi történt? You have 25 cans of bacon? Well, 24. Now you have 24 cans of bacon. Military locker in the hotel from back in the day. Ó, bassza meg, ez szopás lesz. And that's just still good? Már hogyha észrevesznek, akkor... What do you think? I want some. Yeah, I bet you do. Man, I saved your ass from that clicker last week. I'll think about it. I should have let your ass die back there. Oh, Jesus. Yeah, I'll make you some if you quit bringing that up. You better be as good as you say it is. It's bacon. Of course it's good. Oh, fuck. Na, bazd meg. Ez lesz a kemény, nem a KC, legeci. Fű. Melyik volt az? Hát emlékszel a címére, mert akkor már hiszem. Ja, nyugodtan, nyugodtan. Fuck are they shooting at us with? Some kind of military turret. Stay down! Cinema Simo. Ja, hát nem mindegy, szimulátor. Hoppá. Look out! Shit. Don't let him get away! Úgyhogy... Nagyon meg kell válogatni, hogy mit próbál. Mit próbál próbálni.
lost him. Hát egyelőre. És itt lesznek Harryék, ha jól emlékszem. Valahol. Kicsit gyűjtegetünk. Biztos, ami biztos. Szerpon a szelek nincsen. Jó van, akkor ne adjál. We're okay. They can't see us. Ezeknek ennyi üzemanyagok. Amúgy. Igen, itt vannak Harryék. Joel, stop! Look! Leave him alone. Easy, son. Just take it easy. It's all right. They're not the bad guys. Lower the gun. Man, you hit hard. Yeah, well, I was trying to kill you. Yeah, I thought you were one of them, too. Then I saw you. If you haven't noticed, they don't keep kids around. Survival of the fittest. You're bleeding. It's just nothing. I'm Henry. This is Sam. I think I caught your name was Joel. Ellie. How many are with you? They're all dead. Hey, we don't know that. There were a bunch of us. Someone had the brilliant idea of entering the city, look for supplies. Those fuckers, they ambushed us, scattered us. Now it's all about getting out of this shithole. We can help each other. Ellie. Safety in numbers and all that. She's right. We could help each other. We got a hideout not too far from here. Be safer if we chat there. All right, take us there. Follow me. Sorry about the whole gun thing. Don't worry. I would have probably done the same thing. Where are you from? All the way from Hartford. Really? I heard some bad stuff going on down there. Herford. Yeah, the military abandoned the zone. Vajon a siege is Herford? The place probably looks like this by now. We gotta be careful. We're right next to one of their lookout areas. This is just you and your daughter. We're not related. We're more like, I promised someone I'd look after her. Yeah, I can appreciate that. Hop up the boys. Wait. Everyone be quiet. Get away from the windows. They're gone. Man, that fucking truck, it's been hounding us ever since we got in this damn... Sam, what are you doing? Nothing. Get rid of it. My backpack is practically empty. What's the rule about taking stuff? It weighs like nothing. The rule. What is it? We only take what we have to. That's right. Now come on. How far is this place? We're close. Real close.
Kiegyen, hogy nem figyeltem. That's okay. Shit. Ellie, you watch her back. What'd you find? Sam, Nothing. stay with her. Looks like someone was up there, but they're long gone. So where are the others? They wanted to give it another once over. Make sure we didn't miss anything. All right. Keep an eye out over there. I'll check this area. You're gonna pay for that! Heads up! Ez egy kicsit elbasztuk, de mindegy. We did it. Not bad, old timer. Shit. More guys up there. What the fuck? Bazd meg. Kurva anyárat, hogy nem láttam belőle, mármint hogy bocsánat. What'd you find? Nothing. Looks like someone was up there, but they're long gone. So where are the others? They wanted to give it another once over. Make sure we didn't miss anything. All right. Keep an eye out over there. I'll check this area. Get them! You're gonna pay for that! We did it. Not bad, old timer. Come on. Up on this truck. Shit. More guys up there. Bukkanj elő, gacó. Na, én őt nem láttam például múltkor. Vagy az előbb. Na. Through this door. You sure it's safe, being so close to them? I'm the only one with the key, man. And where'd you get that? I killed one of them. He won't miss it now. Everybody through. It's back here. So, how old are you? Me? 14. How old are you? The same? Oh, you're 14, huh? I'm close. All right. I am. Oh. Be akar vágódni. Szem. Hát 13, de inkább mondhatjuk már 14-nek. Amúgy. Ezek szerint igen. Here we are.
Welcome to my office. How long have you guys been holed up in here? A few days. We found a bit of food, though. Here. Mondatot? Ja, azt még a párbeszédet megvárjuk aztán. Blueberries. Found a whole stash of them. You Akkor want some? igényi már. No. A holnap Man, után relax. tudok We're menni, safe. de Holnap után már tudok So why haven't you menni. left? Been waiting for the right opportunity. Streamileg. Here. Check this out. Look at these sons of bitches. Every day they congregate down there, guarding that damn bridge. Come nighttime, it's down to a skeleton crew. After sunset, that's our window. Most of them gone, sneak right past them. That could work. Oh, it'll work. It'll definitely work. Wow. Oh All right, ready? Ow! A blueberry hurt you? It's been a while since that boy even cracked a smile. She doesn't seem bothered by all this. So where were you heading? Heard the Fireflies are based out west somewhere. We're gonna join up with them. Something funny? Oh, it just seems like there's a lot of people putting their stock on the Fireflies these days. Yeah, maybe there's a reason for that. So you don't know where they are, and you're just gonna drag him across the country to find them? I tell you what, how about I worry about my brother, you worry about your girl. Easy. We're looking for the Fireflies, too. This is us. There's an abandoned military radio station just outside the city. Any survivors from our group, they're supposed to meet us there tomorrow. You and your girl, you want to join us? It goes down tonight. I guess we best rest up then. He says it's time to go. Now we're gonna be moving fast, okay? So no matter what, you stick to me like glue. Like glue. Like glue. Got it. Good, good. Na jó, van srácok. Akkor most így legyen ennyi, sorry a kis baki miatt. Nem fog többet előfordulni, az intro még lehet, hogy előfog, de a hangra azért most már figyelek, azt elfelejtettem. Holnapot nem ígérem meg, viszont a holnap után az már inkább valószínűbb. Jó? Hogy vagyok streamigileg. Na, addig is legyetek jók. Jó éjszakát, szép álmokat mindenkinek. Szevasztok, sziasztok. Ha minden jól megy, holnap után találkozunk. Csücsű! Köfi Lóri, neked is. Hello.